Where can I get some tea? This There. Okay. Can I try it? No? Viszont ez le van zárva. Is van rakva. Na és akkor itt vagyok Cameron Highlands-en, vagy benn. Mindig nem tudom, hogy kéne mondani. És egy közepes nehézségű túrát fogok megcsinálni, amit nagyon remélek, hogy tényleg közepes nehézségű, mert semmi túrafelszerelés nincs nálam. Itt csak ilyen kamikázéba indultam el, sportcipőbe, meg normál utcai ruhába. Illetve remélem, hogy ma jobb idő lesz, mint tegnap. Mivel tegnap hívtak erre a túrára, vagy hát nem biztos, hogy pont ugyanerre, de ugyaninnét indul. Nem mentem, és amikor nem mentem délután enni, akkor találkoztam velük, akkor értek vissza a túráról, viszont visszastoppoltak, mivel elkezdett szakadni az eső, nagyon durva eső volt tegnap, és teljesen eláztak. Úgyhogy remélem, hogy ma nem ilyen idő lesz. Tehát Cameron Highlands Malajzia egyik legismertebb hegyvidéki területe, amely a fővárostól tengerszint felett 1001-1600 méterrel fekszik. Különlegessége a hűvösebb éghajlat, amivel a napi hőmérséklet ritkán haladja meg a 25 fokot, és éjszaka akár 15 fokra is lehűlhet az idő. Ez pedig pont tökéletes például a tea vagy a zeper termesztéshez. Az első fél kilométeren vagyok túl. Az első fél kilométer ez kínzás. Mindenki szenved. Nagyon meredek, és nagyon nagyok a szintkülönbségek. Úgyhogy most egy kicsit ilyen lankásabb ez a rész, úgyhogy lehet egy kicsit pihenni. Viszont nem annyira csúszós, mint gondoltam. Szerencsére. Akkor el is értük az első megállót. Ez elvileg 1 kilométer volt csak, viszont végig nagyon meredeken fölfelé, úgyhogy nem volt egyszerű. Viszont nem volt annyira brutál csúszós, mint gondoltam. Pedig egy 1000 éves kopott talpú sportcipőbe vagyok. Ott van egyébként a szállás, és így azért messzebbnek tűnik, mint 1 kilométer. De most megyek tovább, elvileg itt fölmegyek, és utána végig elvileg erdőbe fogok menni, egészen oda le a tea ültetvényig, tehát így megyek egy ilyen kört, elvileg ott végig a hegyen. Meglátjuk. Ez már kicsit lightosabbnak tűnik, mivel már fönt vagyok. Így elvileg most már csak ilyen kicsi emelkedő lejtő van. De mégse így lesz. A térkép azt jelzi, hogy erre kéne mennem. Viszont ez le van zárva. Is van rakva, hogy arra nem lehet menni. Úgyhogy most vissza kell mennem egy kicsit. Van egy másik út is. Egy ilyen, elvileg 5-10 perc vissza az út, és akkor rámegyek a másikra. És ezen fogok végig menni. Az nincs lezárva. Szóval visszaindultam az előző túraútvonalról, egy kicsit vissza kellett mennem, és utána lefordultam. És itt egyébként nem nehéz abszolút ez a túra, csak veszélyes, mert vannak ilyen nagyon mély, nem tudom mik, ilyen repedések a földbe. Ilyen 1,5-2 méteres repedések a földbe. Jobban nem olyan jó belelépni. Illetve nagyon csúszósnak tűnik, de nem az. Ott van, ahova tartok. Ott vannak a teaültetvények.
Ez az, amit mondtam korábban egyébként, hogy fölfelé is nagyon sok helyen volt ilyen, hogy ilyen ekkora szintkülönbségek vannak, hogy konkrétan idáig ér a következő fok, ahol föl kéne lépni, illetve most lefelé. Úgyhogy emiatt egy kicsit nehezebb a túraútvonal, de egyébként járható. Nagyon, nagyon sűrű. Valamikor teljes le kell hajolni, és csak úgy tudsz átbújni a növények alatt, de nagyon jó. Egyébként meg ma nincs olyan nagyon meleg. Elég sok túraútvonalból lehet itt választani, teljesen a kezdőtől egészen a haladó szintig, az ilyen kis félórás sétától, az akár több napos túrákig. A környezet pedig tényleg gyönyörű, több vízeséssel, mohával borított erdőkkel, és persze teaültetvényekkel is találkozunk menet közben. Kiértem egy ilyen kicsit ilyen normálisabb útra. Valószínű autóval is közlekedtek, mert itt le van betonozva, meg volt itt egy ilyen kis kunyhó, ami igazából teljesen össze van dőlve. Ez nem volt a legegyszerűbb része a túrának, nem is nagyon videóztam, egy-kettő ilyen rövidebb felvételt csináltam, csak lehessen látni, de nagyon durván meredek volt, és nagyon-nagyon csúszós. Ugye tegnap nagyon nagy eső volt, mint ahogy mondtam, és itt már tényleg baromira csúszós, szóval tényleg látszik szerintem néhol sáros vagyok, mert hogy már egyébként fürdés után vagyok, patakba kicsit megmosakodtam, és nagyon sok helyen csak tényleg úgy tudsz lejönni, hogyha leülsz és lecsúszol. Legalábbis most. Viszont nincs erre senki. Teljesen kihalt ez a rész. Az első része, a 10-es út, ami egyébként egy vízesés. Tehát maga a 10-es útvonal, az még visz tovább. De én nem azt akartam megcsinálni, hanem a 10-esről át tudsz menni a 6-osra, ami ugye ez, ami elvisz elvileg egy ilyen tea ültetvényhez, amit már láttam följebbről, úgyhogy valószínű ez így is lesz. És maga a 10-es elején ott egész sok ember volt még, viszont ahogy rájöttem erre a 6-osra, itt senki, tehát végig senkivel nem találkoztam, pedig már hát szerintem egy jó 40 perce megyek ezen az úton, és tényleg senki nincs. Szerintem hallottam, hogy beszélték, hogy sokan vissza is mennek, tehát csak ennyit csináltak meg, hogy a 10-es elején fölmentek az első pihenőhelyig, az első kilátópontig, és mennek is vissza. Meg gondolom vannak, akik mennek onnét még tovább a 10-esen. Nem tudom, hogy ez könnyebb vagy nehezebb. Én úgy tudtam, hogy ez egy ilyen közepes nehézségű. Viszont most itt ezek után, így eső után nem mondanám közepesnek. És most még kicsit ilyen könnyebb ez a rész. Nem annyira sűrű. Addig beszélek arról, hogy hogy is jutottam el ide. Ami nem volt bonyolult, mivel Kuala Lumpurból egy busszal rögtön át tudsz ide jönni, ami körülbelül 5 óra. Nem mondanám a legkényelmesebb buszútnak, de nagyon élvezetes, mivel körülbelül a fele úton ilyen nagyon durván rázós utakon mentünk. Csináltam egy videót, nem tudom majd, hogy mennyire adja vissza, mennyire durva, de tényleg konkrétan pattogtunk a buszba. Viszont kellett átszállni, tök jó. És nagyon olcsó volt a jegy, ilyen 5 euró, azt hiszem. Tehát onnét jöttem föntről egészen le. Ott volt az első kilátópont, és abból az irányból indultam még reggel. Felmentem oda, és utána ide le. Körülbelül, ha minden igaz, most vagyunk a túra felénél, és talán nehezén már túl vagyunk. Mivel itt egész sima az út, és van betonozva. Aki pedig a vadállatoktól tartana, annak nem kell, mert hogy itt elvileg nem igazán vannak. Utána néztem, nyilván jó ezzel tisztában lenni, de néhány kígyón, gyíkon, bogarakon kívül nagyon veszélyes dolgokkal nem igazán fogunk találkozni, ha minden igaz.
Malajziában egyébként vannak tigrisek is, ami tök menő, de szerencsére nem ezen a részen, hanem sokkal mélyebben, az erdőben. Majd a felé nem igazán jönnek ki, szerencsére. Már látom is innét a teaültetvényt újra, és most már sokkal közelebb van. Ott egy sas. Biztos vagyok benne, hogy nem lehetett látni semmit, de ott volt egy sas. Illetve ott vannak a teaültetvények. Azt, hogy visszafelé merre megyek, azt nem tudom, mert elvileg ugyanez a túraútvonal visz vissza, vagy van főút, ahol vagy tudok stoppolni, vagy ott végig sétálni mellette. Ezt még nem tudom. Egyébként most szerencsére elég jó idő van. Megérkezek oda. Ez biztos, hogy iszok egy teát. És utána eldöntöm. Visszatértünk a csúszós részhez. És utána eldöntöm, hogy hogyan tovább. Mert egyébként annak ellenére, hogy nagyon csúszós és nem a legkönnyebben járható út, nagyon élvezetes. Menet közben pedig úgy döntöttem, hogy teszek egy kis kitérőt. Tök érdekesen oldották meg egyébként a vízvezetéket, hogy itt áthozzák az út fölött. Tehát teszek egy kis kitérőt, mert amerre mentem, igazából onnit lehetett látni maga a teaültetvényeket, de nem tudtam oda menni teljesen. Plusz van egy teaház, nem tudom, hogy mennyi lehet, szerintem körülbelül még egy óra lehet gyalog, és egész jó vagyok időben, mert még 11:30 sincs. Ugyanakkor kezd egyre melegebb lenni. Úgyhogy ha még egy óra séta a teaház, akkor ott megteázok, talán eszek is valamit, és onnét majd visszaindulok, ami szerintem egy jó 3 óra lesz még. De még akkor is jó vagyok időben. Úgyhogy most ez a terv. És csak egy ilyen sima, egyszerű úton sétálok, ahol egyébként egész sokan közlekednek itt motorokkal, viszonylag sokan. Meg láttam már autót is, habár nagyon nagy az emelkedő, és alig tudott fölmenni itt. Milyen menő már itt bent az erdőbe. Motorháztetőt nem lehet fölnyitni, de itt van benne a motor. Menő. Újabb ültetvények láthatók, és ott van lent a falucska, ha jól látom, legalábbis vannak házak. És akkor itt van a kis falu, ahol egy helyi őslakos népcsoport él. Turistákkal én nem találkoztam, és nem is nagyon jönnek erre, ezért a falu megmaradt ebben az eredeti, kis nyugis, csöndes formájában. Itt sétálgatva a házak közt egy kicsit olyan, mintha néhány 10 évet visszaugrottál volna az időbe. A helyiek egyébként leginkább növénytermesztéssel és állattartással foglalkoznak, illetve ugye a teaföldeken dolgoznak, és számomra egy újabb bizonyíték volt arra, hogy sokszor sokkal jobb elhagyni a turista helyeket, és elmenni egy kicsit eldugottabb részre, mert ott fogod meglátni a valódi helyi életet és kultúrát. Úgyhogy itt van néhány felvétel, kicsit hosszabbak, de direkt meghagytam rajta az eredeti hangot, hogy egy kicsit jobban át lehessen érezni az itteni feelinget. Hello!
elég kis nyugis falunak tűnik. Nem tudom, hogy hol tudnék teát inni. Mert nem úgy néz ki, mint ahol éttermek és teaházak lennének. Ugye meglátjuk. Hello? Hello? Where can I get some tea? Want tea? Tea. What tea? Tea. Where can I get some? There. This up. There. Okay. Thank you. Okay. A teaföldeket még a brit gyarmati időben alapították az 1920-as években. Az itt termesztett tea enyhébb és lágyabb, mint sok más fekete tea. Ihatod önmagával, vagy akár tejjel is, ugyanakkor hagyományosan édesített, sűrített tejjel készítik, ami bár nekem túl édes, nagyon különleges. Hello! Hello. Can I try it? No? Try. Can I try it? Which one? What's your name? India Tikuru. Nice to meet you. I'm Martin. Hey! Can you hold it for me? Thank you. Actually, Actually, it's pretty hard. छाड़ दो नहीं अपार्टमेंट छाड़ दो Should I put it here? Yeah, put it. Okay. Nice. Thank you. Okay. What's your name? Shuklab. I'm Martin. Nice to meet you. Thank you. Bye. Sorry? I'm from Hungary, Europe. Very hard to work. It's hard. Yeah. All everybody How many hours do you work a day? 8 years. 8? 8 years. I mean hours. How many hours? 8 hours? Okay. It's a hard work. Thank you. Nice to meet you. Nyolc órát dolgoznak, viszont brutál meleg van, és kint vannak egész nap a napon. És nem olyan könnyű, mint ami ennek tűnik egyébként levágni ezeket a tealeveleket. Úgyhogy most már, hát ha tudok inni egy teát végre. Elég sokan vannak. Nem is láttam innét lentről, még ahonnét jöttem. És itt laknak a kis faluba. Elvileg. Vannak ilyen túrák egyébként, amik elhoznak ilyen teaföldekre. Ez nem az. És nem voltam olyanon, el szerettem volna menni egyre, kipróbáljam azt is, viszont nem bánom, hogy nem indult, mivel így eljöttem túrázni, belebottottam ebbe a helybe, és itt konkrétan semmi turista nincs. Egyébként most megyek arra a helyre, ahol elvileg már vannak. Ez arra felé van. De itt bent ez egy ilyen kis eldugott falu, rengeteg teaültetvénnyel és helyi dolgozókkal, úgyhogy
Nagyon kis hangulatos. De most megnézzük, hogy milyen itt a tea. Ha már tudom, hogy szedik, szüretelik. Már sokkal turistásabbnak néz ki. Egyébként van ilyen kis játszótér, rengeteg turista ott mennek fel éppen az úton, azt valószínűleg most nem lehet látni. Úgyhogy ide hozzák ki, nem tudom, hogy busszal, vagy kis busszal, kocsival, nem tudom mivel hozzák ide az embereket. Általában erre a helyre szokták, illetve eperföldekre, ilyesmi, tehát ez egy ilyen félnapos túra. És egyébként nekem így, hogy végig bent az erdőbe jöttem egy rendes túraútvonalon, majd utána be a faluba, és onnét ide ki a tea ültetvényre, ez nagyjából egy fél napot vett igénybe, sőt, ilyen 9:30 környékén indultam, és most van dél. Úgyhogy nem biztos, hogy érdemes befizetni egy ilyen túrára, persze ez attól függ, hogy kinek mi. Én szeretek túrázni, úgyhogy nekem ez sokkal jobban megérte. Na és akkor visszaértem a szállásra, végül csak simán végig sétáltam a főút mellett, és ennyi, meg muszáj volt lezuhanyoznom most már. És most egy kicsit összefoglalom, hogy mi történt azután, hogy már nem videóztam, és egyébként ennek megvolt a maga oka. Pont jókor érkeztem vissza, mert elkezdett szakadni az eső, úgyhogy most kellett kapcsolnom vakut is, hogy ezt fel tudjam venni. Tehát ugye a Teaföldről, amit láthattatok, átmentem arra a részére a földnek, ahova a turistákat viszik, ugye, amit elmondtam. És ez nekem már annyira nem tetszett. Rengeteg turista volt, nagyon zsúfolt volt az egész, illetve nagyon drága. Mert összehasonlításképpen ettem 2 gombóc fagyit, ami egész jó volt, de 6 eurót fizettem érte. Itt bent a városban pedig egy vacsoráért körülbelül 2,5-3 eurót szoktam fizetni, szóval annyira nem érte meg szerintem. Illetve, ahogy mentem föl rá, akartam menni ugye a főútra, és le volt zárva ott egy nagyon picike szakasz, körülbelül 50 méter lehetett, le volt zárva egy sorompóval. Azt hittem, hogy csak az autók miatt, de nem így volt, mert ahogy át akartam menni, megállítottak, hogy fizetnem kell fél eurót. És mondtam nekik, hogy én csak át szeretnék itt sétálni a főútra, és ennyi. És mondták, hogy nem baj, szóval azért kellett fizetnem, hogy ott át tudjak menni. És utána, amikor végül rájutottam a főútra, akkor elsétáltam egy teaházhoz, ami ott volt nagyon közel hozzá. Teljesen őszintén ez is egy kicsit csalódás volt nekem, mert egy picit autentikusabb helyet vártam, ennek ellenére nem, hanem egy normál étkezde volt, olyan, mint egy gyors étkezde, és ott tudtál inni teát, ami egyébként finom volt. Úgyhogy mára ennyi. A mai napot igazából annyival fogom már csak tölteni, hogy elmegyek vacsorázni, meg megnézem, hogy hova megyek holnap, mert holnapig van itt szállásom, úgyhogy ki kéne találni, hogy merre tovább. Úgyhogy szerintem ennyi, és akkor jövő héten.